A mai videóban elárulom nektek az összes trükkömet. Mindent, amiről még nem beszéltem, amit tartogattam magamnak, most megosztom veletek. 40 fölött azért picit máshogy kell sminkelni, ti is tudjátok, hogy vannak olyan területek, ahol azért kihívásokkal kell szembenéznünk, ezt én is tudom, hiszen én is ebbe a cipőbe járok, úgyhogy ezekről fogunk ma beszélni. Kifejezetten azokra a területekre fogunk fókuszálni, amit tudom, hogy problémás lehet 40 fölött, mint például a szem alatti terület, hogy hogyan tudod megoldani, hogy ne üljön bele a korrektor a ráncokba, de mégis el tud tüntetni a sötét karikáidat, hogyan kontúrozd a szádat, hogyan maradjon fenn a sminked egész nap, és még sok ilyen kis apró trükköt fogok mutatni nektek ebben a videóban, ami nem lesz egy full smink videó, hiszen ilyet már rengeteget készítettem, nyugodtan böngész a csatornán, hogyha smink videókat szeretnél látni, hanem kifejezetten ezekre a problémás területekre fogunk fókuszálni. Úgyhogy gyertek, nézzük meg, mik ezek a kis titkok, az apró fogások, és lehet, hogy még valami meglepetés is vár a videó végén, úgyhogy maradj velem végig. Na, nézzétek el, nekem még egy kicsit rekettes a hangom, de hát kora reggel van, úgyhogy még így félig alszom, miközben sminkelek, és akkor kezdjük is a legnagyobb titokkal. Nyilvánvalóan már hidratálót használtam, a teljes reggeli rutinom már megvolt, arcápolási rutinom, és akkor most jöjjön a legnagyobb titok, ami nem más, mint egy fényvédőkrém. Hát mondhatjátok, hogy virág, hát mi ebbe a nagy titok, mindenki használ fényvédőkrémet, de hát itt most nem a védelem az első számú szempont, hogy miért használom ezt a fényvédőt, nyilván az is, de hát én télen-nyáron mindig használok fényvédőt, és most elmondom nektek, hogy miért, a védelmen kívül nyilvánvalóan. Közben föl is teszem. Szóval a fényvédőkrém az általában, ugye még ha arcra való is, akkor is általában egy zsírosabb krém, így van. És úgy tervezték ezt a fényvédőkrémet, hogy ez akkor sem mozduljon el, hogyha izzadsz, ha nagyon meleg van, ha tényleg extrém körülmények között vagy, és egyben hidratál is. Úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem használni a szemem körül, különösen a szemem alatti részen, hiszen az a legszárazabb, az mindig kiszárad, úgyhogy én ezt mindig ide beszoktam tapogatni a szemzugomba gyakorlatilag ide, és ez egész nap nagyon jól hidratáltan tartja, és nem kúszik-mászik el, az alapozó is ott marad, és tök jól néz ki a szemem alatti rész. Abszolút bekenem az egész arcomat vele, nyilvánvalóan, de a lényeg az itt van, a karikáknál. Na, miután ez megtörtént, fogok használni egy ilyen sárgás színű korrektort, és ezt ide rakjuk a karikákhoz. Ez nagyon jól neutralizálni fogja ezeket a lila cuccocskákat a szemem alatt, és egy picit szoktam csak így ide tenni az arcomra is, mert én könnyen kipirosodok, és hogyha rozáceád van, akkor is nagyon jó egy kicsit ilyen sárgásabb szín az orcára, és csak egyszerűen egy beauty blenderrel. Ez most nagyon vizes sajnos, én jobban szeretem a szárazabb beauty blendert. Tudom, hogy most úgy nézek ki, mintha sárgaságom lenne, de ezt most nézzétek el. Jó lesz a végére, megígérem. Na, így be is sárgultam, és akkor most jöhet az alapozó. Alapozóból, mint mindig, a legjobbat és legegyszerűbbet választom. Miss Stockholmnak fogom használni ezt az alapozó és púder egyben alapozóját, ez az abszolút kedvencem. Nem olcsó termék, de nagyon sokáig tart. Lent megtalálhatjátok a kódomat, még mindig él, hogyha szeretnétek rendelni, akkor használjátok ezt a kódot. Amikor alapozót használsz, akkor mindenhova tegyél, tehát a szemhéjadra, a szádra, mindenhova, és utána én átmegyek rajta egy beauty blenderrel, csak hogy biztos legyek benne, hogy minden szépen
el van dolgozva. Tehát sose a Beauty Blenderrel viszem föl az alapozót, mert ez megeszi az alapozót. Sokkal jobb ecsettel fölvinni, mert az ecset az csak szépen segít eldolgozni, de nem szívja magába. Na hát kész is az alapozás, most jöjjön a következő titok. Azt hittem, hogy ki kell nyírnom a lányomat, mert elvitte a korrektoromat, de nem, megmenekült. Ezt a NYX Can't Stop, Won't Stop korrektort fogom használni, és ez egy világosabb szín, nagyon szeretem ezt a korrektort egyébként, viszonylag jó fedésű, és berakjuk így ide, és egy kicsit le is jöhetsz vele így. De a legfontosabb ez a itteni karika, úgyhogy neked nem muszáj lejönni, elég, hogyha ide beteszed, az is tökéletes. És nem csak itt fogom használni, hanem ide be fogok menni erre a részre is, ahol látjátok, nekem van egy ilyen kis mélyedés, úgyhogy fogom a Beauty Blendert, és így ide fölfelé is viszem. A lényeg az, hogy ez nagyon jól legyen eldolgozva itt a szemünk alatt, ennek később jelentősége lesz. Szóval látjátok, hogy ide föl is rakom? Nagyon jól legyen eldolgozva, tehát tényleg, hogy semmi esetre se üljön bele a ráncokba, és hát már láthatjátok, hogy mennyivel jobban nézek ki, és mindössze 5 perc telt el. Most ezt a rózinkes bronzert fogom használni, és egy kisebb faceliftet fogunk létrehozni, mert ugye először a homlokomat fogom picit bebronzosítani. Így kezdünk. Ez egy nagyon-nagyon lightos bronzosítás. Látjátok, csak szépen így beszínezgetem a homlokomat, és fogok tenni egy picit így ide a szememhez is, amivel láthatjátok, hogy ilyen nagyon klasszul már is megemeltem az arcomat. Hát remélem, hogy látszik ez a kamerán. Közben nézem itt is, hogy mit csinálok, mert igazából nem látom. Szóval nagyon csak finoman, nem kell túl sok ide. És ugyanezt az arccsontom alatt is meg fogom tenni, és nem keresztbe csinálom ezt a csontosítást, hanem fölfele. Tehát ilyen irányba. Oly, rossz product. Látjátok ezt a vonalat? Ebbe a vonalba kell csontosítani. Nyilvánvalóan az, hogy jól el legyen kenve, az nagyon fontos. És ez egyben keskenyíti is az arcot. És most eltüntetjük a lógókákat, ezt a jowl részt, ami ilyen kis buldog forma. Tehát így ide csak húzok egy ilyen egyenest, mint hogyha ez ott se lenne. Így. Egyik oldal. És a tokácskára is teszünk. Most az a lényeg, hogy ez semmiképp se legyen nagyon éles vonal, tehát ez is egy ilyen nagyon kis finom valami legyen, és utána így szépen az ujjaddal eldolgozod, és ezáltal csak egy ilyen kis árnyék lesz itt, tehát nem lesz annyira szembetűnő, hogyha találkozol egy kollégával, vagy bárkivel, hogy mi ez a szakár rajtad, tehát hogy ez egy viszonylag finom kis árnyék legyen, szépen el kell dolgozni. És akkor jöjjön a pirosítás, amit én a Virág 50-es palettámból fogok használni, ami szörnyen néz ki, de hát folyamatosan ezt használom, szóval nézzétek ezt most el nekem. És ezt is ilyen picit fölfelé irányba fogom vezetni. Tehát ez egy ilyen kis lifting effekt. És a hegyi levegő. Erre rá még fogok használni egy ilyen pici kis bronzerszerűséget, de ennek is van egy ilyen nagyon szép színe. Ez olyan, mint az Hourglass egyébként, csak nem az. Ez egy sokkal olcsóbb
változata. Egyébként ebből egy picit ide is lehet tenni. Főleg, hogyha te egy ilyen minimalista sminket készítesz el utána, akkor nyugodtan így ide is föl lehet tenni. Ez is nagyon jól meg fogja emelni az arcocskádat. Én szoktam tenni egy picit így ide az orromra is. Neked nem muszáj, de ad egy ilyen kis napcsókolta hatást. Hogyha látjátok, azért itt ezt a középső részét az arcomnak, ezt kihagytam, tehát nem teszek így ide, mert akkor elvesztem ezt a lifting effektet, ezt az emelést, hogyha nagyon ide beteszem az almácskáimra. Szóval ilyen irányba fogok haladni a pirosítóval. Ebbe a palettában van egy ilyen smoothing powder, amit én nagyon szeretek, és csak azokra a részekre, ahol ki szoktam fényesedni, oda teszek egy kicsit belőle. Egyébként hagyom, hogy az alapozó megtartsa ezt a nagyon szép fényét, hiszen ez a lényeg, az alapozó és púder egyben hibrid alapozónak, hogy van egy ilyen nagyon szép természetes fénye. De itt én nagyon ki szoktam fényesedni, úgyhogy ide mindenképp teszek egy kicsit. Mert ez tényleg egész nap tart, és nem fogok ilyen izzadtnak kinézni, nem lesz izzadt hatása. Na de most jöjjön a következő titok, hogy hogyan fixáljuk itt a szemünk alatti részt. Ezt a lépést egyébként később is megteheted, de hogyha kevés sminket használsz, akkor érdemes most lefixálni. És akkor most mutatom nektek azt a terméket, ami nélkül lehet élni, de minek? Szóval ez egy olyan kis cuccocska, amitől borzasztóan félek, hogy nem fogják többet gyártani. Mi lesz egyszer, hogyha kiveszik a forgalomból, hogy fogom csinálni a sminkemet, és ez nem más, mint a L'Oréalnak a fixáló spréje. És mutatom, hogy hogy kell itt használni. Először is legyél benne biztos, hogy minden jól el van kenve, tehát hogy nincsen benne a ráncocskába. Mielőtt még azért belevágnék ebbe, azért egy kicsit akarok beszélni arról, hogy mi is a különbség a fixáló spray, illetve a setting spray között. A fixáló spray az fixál, a setting spray az meg csak így összecuppantja a sminkedet, így összehozza. A setting spray az általában vizet, glicerint vagy valamilyen hidratáló anyagokat tartalmaz, tehát ami hidratálni fogja a sminkedet, és ezáltal a hidratáló hatás által így nagyon összehozza, mossa gyakorlatilag a sminkedet. Nem összemossa, de hát így élettel tölti föl. Úgyhogy az is egy nagyon jó termék, de ettől még nem lesz hosszantartó a sminked. A fixáló spray az olyan gyakorlatilag, mint a hajlak az arcnak. Tehát ettől egész nap a smink a helyén fog maradni, és általában alkoholtartalma van, vagy valami egy ilyen komolyabb anyag van benne, és ezt lehet érezni a kipárolgásán is, de ez az, amire nekünk szükségünk van, különösen a szem alatti részen, hogy az ne kusszon, másszon el, ne menjen bele a ráncokba, hanem maradjon ott, ahol kell. Szükséged lesz hozzá egy beauty blenderre, méghozzá szárazon, ne legyen nedves. És szépen be fogod fújni a beauty blendert ezzel a kis sprayvel, a hegyét, és csukott szemmel szépen ide be fogod nyomogatni. Miért kell csukott szemmel csinálni? Mert az alkoholnak a kipárolgása az irritálhatja a szemecskédet, azt semmiképp se szeretnénk. Nézzétek el nekem a csodás arcvágásaimat. Így és pillanatok alatt megszárad, és ezáltal most totál le van fixálva a szem alatti részed. Nyilvánvalóan a végén fogom használni ezt az egész arcomra. Na most gyorsan megcsinálom a szemöldökön meg a szemem, ezt most nem fogom megmutatni, nem akarom egy órásra nyújtani ezt a videót. Hogyha kíváncsi vagy a további lépésekre is, akkor nagyon javaslom, hogy nézd meg ezt a videót, ezt ide fölülre be fogom linkelni. Ez egy interaktív smink videó, amiben megtalálhatsz mindenfajta sminket, amire csak gondolni tudsz, és kiválaszthatod az erősségét, illetve hogy milyen irányba szeretnél elmenni a sminkel, teljesen személyre szabott lesz a sminked, 16 féle végeredmény van benne, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy megtalálod azt, ami neked tetszik, nézegesd meg, és minden alkalomra más variációt tudsz választani. Szerintem egy nagyon
klassz és érdekes és szokatlan formátumú smink videó, úgyhogy mindenképp javaslom, hogy nézd meg. Úgyhogy én most gyorsan elkészítem a sminkem, aztán jövök vissza. Látjátok, el is készítettem a szememet, és most mutatom nektek a szempilla trükkömet. Mert hogy egy szép szempilla, főleg, hogyha ilyen kis rövid, csofat szempillád van, mint nekem, ez nem készíthető el szempilla göndörítés nélkül. Na nézzük, hogy kell csinálni. Szóval szükséged lesz egy ilyen kis kínzó eszközre, és szépen így ide beteszed, hogy ne csípjed be a szemhéjadat, és így nagyon-nagyon megnyomkodod. Fölállítjuk a szempillát. És így a csofat rövid szempillából is szép göndör szempilla lesz. Jó, ez így nem rossz. Nézzük a másikat. Jól megnyomkodjuk szépen. És már áll is, mint Katiba a gyerek, és jöhet a szempillaspirál, és szépen kispirálozzuk. Itt is minél jobban nyomkod fölfelé a szempilládat, vigyázva, hogy ne érintsd hozzá a szemhéjadhoz nyilvánvalóan. De hát a különbség ég és föld. Szempilla göndörítéssel vagy anélkül. És megcsináljuk a másikat is gyorsan. És el is készült a szempilla, ami szép göndör, föláll és tök jól néz ki. Hát tudjátok, hogy én nem szoktam a szemem alatt használni szempillaspirált, mert úgy érzem, hogy nagyon kihangsúlyozza a karikáimat, úgyhogy én ezzel kész is vagyok. Na és jöjjön a száj. Most itt is mutatok egy trükköt, hogyha neked is az a problémád, hogy mondjuk vékonyabb a szád, és szereted egy picit túlhúzni, de hát ugye vannak itt már ilyen kicsi, pici kis ráncocskák, recécskék, és nem annyira egyszerű már túlkontúrozni, úgyhogy én ezt szoktam csinálni, hát most nem fogok tudni közben beszélni, de így csinálok a számmal, egy kicsit megfeszítem, és egy milliméterrel fölé rajzolom, mutatom. Szóval így sokkal jobban siklik rajta a ceruza, mint hogyha így akarnád megcsinálni. Ugye kifeszíted a szádat, és így sokkal egyszerűbb. El is készült a szám, ahogy láthatjátok, és most megmutatom, hogy hogy tehetitek szuper tartóssá. Szükséged lesz egy szilviára vagy papírzsepire, ráharapsz, ezzel leszetted a fölösleges réteget, és most le fogjuk fixálni. És most fogunk egy kis púdert, és lepúderezzük. És ezáltal mat lesz, és nagyon-nagyon tartós, de hát nyilvánvalóan, hogy még a végén fogunk használni egy kis extra fixálást. Láthatjátok, már a kis reggeli napocska egy picit bezavar a képbe, most tekintsünk el ettől. Nézzük, hogy mit tehetünk akkor, hogyha egy picit itt szárazabbnak érzed a bőrödet, egy picit ráncosabbnak. Nekem, nem tudom, látjátok-e, de itt van egy pont, ahol mindig ilyen nagyon száraznak érzem a bőrömet, de erre én nagyon szeretek használni a titkos fegyveremet, egy kis vazelint. És nagyon egyszerűen, nagyon fontos, hogy nagyon picit használj belőle, és csak így szépen ide betapogatod, minimális kell, tehát hogy tényleg adjon egy ilyen pici fényt a bőrnek. Tehát ez egy highlighter helyett is tökéletesen megfelel, és ad egy ilyen egészséges ragyogást a bőrnek. Úgyhogy én ezt nagyon szeretem használni, ezt a kis trükköt. És akkor most mindent lefixálunk, a szájat, a szemet, mindent, úgyhogy egész nap nem fog elmozdulni, ezt megígérem. Látnátok, hogy itt most micsoda kuplerájt csináltam, Uramisten!
Mielőtt lefixálnánk az egész sminket, legyél benne biztos, hogy minden jól néz ki, nincsenek foltok, nincsenek ilyen crease line-ok, vagy nem ült be a kis ráncaidba semmi, mert utána már nem tudsz mit tenni. Na és most fogom ezt a kis sprayt, és először a szemrészt, az arcközepet és a szájat is le fogom vele fixálni. A hajadat is lefixálja. Igen, tényleg eléggé erős, szóval még a hajadra ráfújod, akkor is érzed. Na de a lényeg az, hogy nem tudom, hogy ezt látjátok-e, hogy nem csak fixálja, hanem ad egy ilyen nagyon szép fényt is a bőrnek. Tehát tényleg, mintha lelakkoznád. És én nagyon szeretek ide is fújni, mert ugye amikor alapozót használunk a nyakon, akkor nagyon könnyen a gallér is alapozós lesz, úgyhogy ezt is el lehet vele kerülni. Nyilván, hogyha fehér ing van rajtam, akkor sokkal többet használok a nyakamon. Egyébként még egy jó trükk a fehér ingre, hogyha egy kis hajlakot fújsz magára az ing gallérra, és plusz lefixálod a nyakadat, az így egy nyerő megoldás. Nyilván azért történnek balesetek, de sokkal kevésbé, mint hogyha nem tennéd meg ezeket a lépéseket. Gyakorlatilag kész is vagyok a sminkkel, de valahogy a hajam nem tetszik. Nagyon nem vagyok vele megelégedve. Na nézzük is, mit tehetek. És ezen a ponton arra gondoltam, hogy egy ilyen kis cuki bevágással, majd bevágom az új frizurámat, mert ugye, hogy azt terveztem, hogy elmegyek fodrászhoz, de hát ezen a ponton a dolgok váratlan fordulatot vettek. Mutatom nektek a képet, amit szerettem volna elérni, amit inspirációként adtam a fodrásznak, hogy egy ilyen klassz, fiatalos, szuper szőke kis frizurát szeretnék. Tehát ez lett volna az elképzelés, hogy egy ilyen fiatalos kis szöszi frizura. Tehát ezt próbálj meg emlékezni erre a képre, mert ez fontos lesz a későbbiekben. És hogyha láttátok az előző hajtrendes videót, akkor pontosan tudjátok, hogy mi az, amit nem szerettem volna, tehát ugye próbálkoztam sokáig, hogy lenöveztem majd az őszhajamat, de úgy éreztem, hogy ez az őszhaj, ez még nem az én világom, mert hát nem áll annyira jól, és még egy picit öregesnek éreztem, tehát még nem vagyok abban a korban, hogy ez az őszhaj jól álljon. Tehát ezt a két dolgot jegyez meg, és most mutatom akkor, hogy milyen lett a hajam. Csontősz lett. Szóval tökéletesen sikerült a frizura. És ez 3 óra és egy fél zsák arany után sikerült ez a fantasztikus szín. Egyébként megmondom nektek őszintén, hogy nem bánom, szerintem annyira nem rossz. Hát az Isten is úgy akarja, hogy én ősz legyek, tehát hogy mit próbálom itt titkolni a koromat, hát őszülök, 50 fölött vagyok, nesze neked itt az őszhaj. Ezt akarja mondani az univerzum. Jaj, tehát amikor megláttam, hát már közben azért voltak figyelmeztető jelek, hogy először csont feketére, hát nem feketére, de egy ilyen sötét szürkére festette a hajam, és utána kezdte el melírozni. Hát én ott már egy picit kétkedve fogadtam, hogy tényleg ez a procedúra, amit itt most szeretnénk elérni, mert hát azért először inkább ki kellene szőkíteni, nem értek hozzá, de hát én biztos úgy kezdtem volna, hogy van egy világos hajszín, akkor egy picit kiszőkítem, és utána próbálom tonizálni, de hát ő máshogy gondolta, ő úgy gondolta, hogy ez a csaj 50 fölött, hát ősz, ez illik hozzá. Na, úgyhogy ez az új frizurám, úgyhogy a 3 óra után, este 10 órakor már úgy voltam vele, hogy akkor a fazont azt hagyjuk, csak egy picit vágjon a végéből, úgy is növeztem, úgyhogy a hossza az gyakorlatilag maradt, egy kicsit levágott belőle. Az állag egyébként tök jó lett a hajamnak. Hát nem vagyok biztos benne, hogy ez a legjobb szín, amit ki lehetett volna nekem találni, de hát most már ilyen öregesen, már ilyen kicsit görnyettebben, már a gerinctorna se segít. Na mindegy, szóval ez az új frizurám, csak ezt így meg akartam nektek mutatni, de egyébként ennyi lett volna ez a kis videó, remélem, hogy találtatok benne valami hasznos tippet vagy trükköt, írjátok meg, hogy mi az, ami érdekesnek tűnt számotokra, vagy hogy tetszik-e a hajam, vagy sem.
mindenképp kommenteljetek. Hogyha tetszett ez a videó, feltétlenül lájkold be, nekem ez egy nagyon klassz visszajelzés, illetve ne felejtsd el megosztani, lehet, hogy más 40 fölötti nőnek is hasznos lehet, például a karikák eltüntetésére vonatkozó tanácsaim, és természetesen iratkozzál föl, mert nagyon-nagyon sok elképesztően jó ötletem van, úgyhogy nem akarsz róla lemaradni, mindenképpen nyomd meg a kis csengőcskét is, és így értesítést fogsz kapni, hogyha feltöltök egy új videót. Iratkozzál föl mindenhova, social media, blog, csoport, mindenhol legyél velem, kérlek szépen, jó? Na hát nagyon köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, találkozunk legközelebb. Sziasztok!